Ebben a videóban szakítunk a hagyományunkkal, ugyanis eltérünk az előtte-utána állapotok bemutatásától, hiszen van egy kész E36 szedánunk, ahol teljes mértékben szabad kezet kaptunk. Én Mikó Zsolt vagyok az MMM Interiortól, maradjatok a képernyő előtt. Szóval, ahogy az előbb említettem, most egy kicsit bemutató jellegűre fogjuk a dolgot, és nem fogunk szerelni, újra kárpitozni, újra bőrözni, összeszerelni. A videó tárgya ez az E36-os, ugye BMW-ket és Porsche-kat csinálunk az esetek 90%-ában, és az egyik nagyon nagy kedvencünk az E36-os BMW. Ugye nagyon sokaknak nem kell bemutatni, őt egészen 91-től 98-ig gyártották, és manapság már elég nehéz fellelni belőlük olyan példányt, ami nem volt nagyon-nagyon összetörve, vagy esetleg nem rohad az alja. Ugye itt is nagyon sok típushiba van, legfőképp a küszöbök és az emelési pontok azok, amik el szoktak fáradni, és akkor még a taposókról, meg a sárvédőkről nem is beszélünk. Nagyon hosszú keresés után sikerült rátalálni erre a piros E36-osra, ami gyárilag is Hellroad színben pompázik. Ugyanis a cél az volt, hogy egy olyan Ultimate E36-ot csináljunk, ahol tényleg szabad kezet kapunk, és tulajdonképpen bármi megvalósítható. Az autó egyébként nem a közkedvelt 20, 25 vagy 28-as motorral rendelkezik, hanem egy nagyon jó kis rev-happy, forgós 318 i-es motor hajtja, Sperdifivel, Eisenman kipufogóval, állítható magasságú futóművel, stabilizátorokkal és M-pakettel megfűszerezve. Tulajdonképpen ennek a motornak az az előnye, hogy eléggé hátul ül, tehát az első tengely mögött van a súlypontja, tök könnyű, vasblokkos és igazából turbozva és kibír közel 400 lóerőt stabilan rugva, de itt nem ez volt a cél, hanem egy gyári állapot megszerzése külsőleg. Pont azért, hogy mi az utasteret teljes mértékben kezelésbe tudjuk venni, és teljesen elszabaduljon a pokol. Úgy gondolom, hogy ez sikerült is, úgyhogy most egy kicsit bele is megyünk a részletekbe, hogy az elmúlt fél évünk mivel telt ennél az autónál. Az autó külsejét láthattátok most a képeken, az M-paket mellett ugye van rajta egy kicsit nagyobb lippe elől, kapott egy műanyag GT szárnyat, ugye ebből nagyon sok üvegszálas változat van, ami sehogy nem áll meg nem olyan minőségű, mint amilyennek kell lennie, ez így tökéletesen kiegészíti az autót, és akkor az utastér, ami most jelenleg a szemünk fénye. Ugyanis Alcantarával nem csináltak E36-ot, ugye volt egy ilyen boa-boa belső, ami szürkében volt, kékben volt, meg pirosban volt, mármint a középrészét érintve. Mi egy kicsit tovább léptünk, ha már így szabad kéz van. A lényeg az, hogy sok Alcantara legyen benne, és legyen egy meghökkentő színe, ami E36-ban nem volt gyárilag. A választás egyébként az E36 GT-nek a zöld színére esett, a steppe szín, a bőrnél ezt a színt láthatjátok, és hozzá passzolóan választottuk ki ezt a zöld Alcantarát, hogy mégse telibőr legyen, hanem legyen benne egy kis fűszer, hogy sportosan, elegánsá tegye az utasteret, és akkor lássuk a részleteket. Akik újítottak már fel E36-ot, vagy esetleg folyamatban van a felújítás, pontosan tudják, hogy mennyire nehéz már ezekhez az autókhoz jó állapotú alkatrészeket találni. Ami szállítható, annak az ára az iszonyatosan elszállt. Ez csak az utastér elemeire vonatkozik, természetesen ilyen sárvédő, motorháztető és külön egyéb műszaki vagy technikai elemek, azok meg aztán végképp elfogytak. A projektnek az 5 hónapja az a folyamatos alkatrészkereséssel ment el. Ugyanis ez az autó gyárilag nem volt elektromos ablakos, kis tekerős ablakkal rendelkezett, így igazából ki kellett hozzá bővíteni a kábelköteget is, hogy a 4 elektromos ablak, illetve a távirányítós központi zár is bekerüljön. Ugye 2025-ben ez így mókásan hangzik, hogy elektromos ablak és központi zár az extra, igen, a 36-nál az esetek nagy részében csak elő van elektromos ablak, úgyhogy ezt, hogy megoldjuk, a szőnyeget ki kell pakolni, amúgy is üresre szedtük az autót, hiszen egy olyan minőségű és olyan részletekben menő felújítást, illetve utastér átalakítást szerettünk volna, ahol tényleg minden részletre figyelünk, újgyhogy az újjáépítés az tulajdonképpen a szőnyeg alóltól indult,
ahol minden kábelrögzítést, minden kábelezést átbandázsolással elvégeztünk, és akkor, ha már szét volt szedve, akkor kibővítettük ugye itt ezeket az extrákat. A nagy bordot szándékosan nem tettük bele, mert így analóg az egész cucc. És a szemfülesebbek, illetve akik jobban értenek hozzá, már biztos kiszúrták a véderüléseket, ugyanis a szedánban nem volt gyárilag rendelhető, úgyhogy ezzel is szerettük volna megvadítani az első traktust. A hátáról még nem beszélek, mert az egész autónak egyébként az egyik legkomolyabb változtatása, hogy hátul is, tehát 2+2 üléses lett az autó. Visszatérve itt a vezető oldalra, ugye azt láthatjátok, hogy nem spóroltuk el az alkantarát, megkapta a tetőkárpit, az A-oszlop, a B-oszlop, a C-oszlop, a kalaptartó, az alkantarát és a műszerfalat is bevontuk, de két színűre csináltuk, tehát felül maradt az alkantara, alul pedig a GT-nek a zöld nappabőrét kapta meg mindenhol az autó, hogy végig menjen így az övvonalon. Nagyon-nagyon sok apró részlete van az autónak, ami érdemes egy kicsit a szemeket legeltetni. Én most ebben nem szeretnék belemenni, mert egészen biztos másfél órán keresztül tudnék beszélni az autóról. A lényeg az, hogy a gyári bővített bőrös kiadást követve tulajdonképpen semmilyen eleme nem maradt bőrözés vagy alkantarázás nélkül. Gondolok itt küszöbbelépőkre, a B-oszlopnak a biztonsági öv mögötti műanyag csúszkáját is megcsináltuk, illetve minden része teljes mértékben ki van varva, vagy bőrrel, vagy alkantarával. Ezzel is tulajdonképpen mutatva, hogy mire vagyunk képesek, mert ez az autó ezt hivatott szolgálni, tehát az all-int itt jelen esetben szó szerint vettük, és beletettünk mindent, amit csak lehetett. Ami már az autó elkészülte előtt látható volt az oldalunkon, illetve amit már nagyon sok helyen posztoltunk is, és hála Istennek külföldi oldalak is felfigyeltek rá, az az óracsoport, hiszen megcsináltuk alkantara számlappal. Jó pár órányi tervezés után lézerrel sikerült kivágnunk, és abszolút egyedivé tenni vele az óracsoportot, és még ráadásul nagyon királyul át is világítanak a számok, tehát semmiben nem befolyásolja a működését, cserébe viszont eszméletlen jól néz ki ezzel a zöld alkantarával a számlap. És hogy ne vesszek el a részletekbe, itt az autó utasterébe jöjjünk ide az első ajtókárpithoz, ami mögött minden le lett szigetelve, és minden kábel elvezető meg lett vásárolva újonnan a BMW-től, rákerült a párazáró is, és a szigetelés az azért kellett a hangszigetelése, mert egy fokárrendszert kapott az egész autó, elől-hátul egy erősítővel megtolva. A fejegység az egy bluetoothos gyári fejegység, hogy az vezérelje el az egész rendszert. És ennek a koronája ez az ajtókárpit, amit úgy álmodtunk meg, hogy a felső alkantara rész ugye fusson a műszerfal elválasztásával, és kapott egy egyedi karbon díszlécet, amit a gyári fáról mintáztunk le. Egyébként ez elől-hátul megtalálható, és 100%-osan egyezik a gyári limitált fabetéttel. És ha már a bőrözött ajtókárpitról beszélünk, mindenhol szépen kivartuk, és itt hoztuk be az alkantarát a könyöklő részre, hogy tényleg ne legyen egy ilyen nagy zöld bőrbe bemártott utastér, hanem meg tudjuk vele tartani a kontrasztot. És akkor jöjjön az autó legizgalmasabb része, ami a legkomolyabb fejtörést okozta és a legtöbb időnket vitte el, a hátsó véderstílusú 2 üléses hátrész, amik az első véderülések mintájára készültek, és ugye ahhoz, hogy ezt így be tudjuk építeni, és ne nyomja az ember vállát, ehhez természetesen át kellett alakítanunk a hátsó szivacsokat is. Mindezt úgy, hogy szereznünk kellett egy nem könyöklős hátsó háttamlát, és az egész alsó szivacsot pedig hozzá kellett emelni, illetve szivacsozni. És maga az ülés kiosztása, ahogy az előbb említettem, egy az egyben egyezik az első véder ülésekével, így alkotva egy teljes egységet ebben a hátsó üléssorban, illetve az utastérben, és ahhoz, hogy még tovább növeljük a hátul 2 üléses szedánnak a feelingjét, a középkonzolt meghosszabbítottuk, nagyjából egy ilyen 30 centivel, hogy a kardán alagúton végig futva ugye elválassza a jobb és a bal oldalt, és ez kapott egy lézergravírozott kis táblácskát, mivel ez az első ilyen autónk, alá is írtuk stílusosan, és akkor ez itt fog figyelni remélhetőleg az örökké valóságig. És ha már
ezek így elkészültek, és bepróbáltuk, és megcsináltuk, és jól funkcionál, akkor megkapta a bőrt, illetve az alkantarát. Egyébként, ha hátul ül itt az ember, minden alkantarával lett beborítva, ugyanúgy az első ülések háttámlája is, de hogyha hátra nézünk, akkor a hátsó rólós kalaptartó is szintén alkantara lett. Egyébként itt a Vader fejtámláknál még annyi technikai változtatás történt, hogy a kalaptartóban lévő fejtámla lukak, rögzítések el lettek távolítva, és a Touringból át lettek téve a hátsó háttámlába, hogy ezek tartsák biztosan és teljesen mereven a fejtámlát, hogyha bármi probléma adódik. Tulajdonképpen ez a koronája ennek az autónak, sikerült nagyon-nagyon egyedit alkotni vele. Érzésre egyébként nem egy E36-ban ülünk, ugye ilyenkor, amikor újabb autókat csinálunk, látjuk, hogy az E35 összességében nem egy nagy autó, viszont ezeknek az anyagoknak a felhasználásával egy teljesen más, már prémiumabb autó feelingét tükrözi. Az illatát sajnos nem tudjuk átadni, mert ez valami eszméletlen, ahogy az új bőr és az alkantara kombinációit megteríti ezt a teret. Úgyhogy nagyon röviden ennyit a hátsó részről, még egy kicsikét előre kanyarodunk az anyós oldalra. Onnantól kezdve helyettem fognak beszélni a képek, úgyhogy menjünk előre. És akkor előre átülve, és becsukva, és helyet foglalva. Nagyon sokan mondják, és alá is tudjuk támasztani, hogy a 36-nak a sportülései sokkal-sokkal kényelmesebbek, mint a Vader ülések. Ez igaz, kemény, nem úgy tart, ahogy kell, viszont eszméletlen jól néz ki. Az egyik legszexibb ülés itt az E36-os sorozatban, illetve az E30-nál is, meg az E34-nél is. Hát itt a BMW mérnökei azért jót rajzoltak kívülről, viszont használatban egy kicsikét elmarad a sima sportüléstől. Ha már itt vagyunk a középkonzolnál, ugye itt is követtük a bőr alkantara kombót, a széle bőr, a teteje felső része alkantara, ezt átvittük a kézifékkarra, átvittük a váltóra is, egészen át a műszerfalhoz, ahol egy kicsi lézergravírozott MMM interior logó jelzi, hogy dolgoztunk az egész autón, és tényleg itt benne ülve elmondhatom, hogy nem csak ott jó ülni, hanem itt is jó ülni. Ennél többet nagyon nem tudtunk beletenni ebbe az autóba, így is kapott nagyon-nagyon sok módosítást. Műszakilag egy 100%-osan rendbe tett autóról van szó, aminek körülbelül 2000 km van a technikájába. Ugyanis a felújítása minden elemét érintette, a szilentektől kezdve az új gyűrűkig, az új főtengeig, az új kuplungig, az új futóműelemekig, az új fékekig, tehát teljesen új szinte az autó, és ez egyébként menet közben is meglátszik rajta, mert sehol egy koppanás, egy zörrenés, egy nyiszorgás nincsen, és ezzel az utastérrel tulajdonképpen még tovább tudtuk emelni a csendes futást. Én azt mondom, hogy egy nagyon ritka példányt tudunk kiadni a kezünk közül. Egy olyan példányt, aminek úgy futnak az ívei, hiszen az autónak gyári fényezése van 90%-ban, nem volt még összetörve, magyarországi volt az autó, ezt nagyon fontos elmondani. Szóval tényleg büszkén adjuk ki a kezünkből, és nagyon reméljük, hogy még egyszer valamikor hozzá tudunk látni, vagy jutni egy ilyen E36-oshoz, ahol egy kicsit el tud szabadulni a fantáziánk, mert az egészen biztos, hogy egy teljesen más stílusban fogjuk megcsinálni, de ugyanúgy figyelve a részletekre. Nagyon röviden ennyi, én befejezném a mondani valómat, beszéljenek helyettem a képek, a csatornára pedig iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, mert elég komoly autók vannak még előjegyzésben, amit nagyon-nagyon szeretnénk megmutatni nektek még. Sziasztok!